És ahogy majd így folyamatosan lassan érkeztek, akkor szeretném is nektek bemutatni kedves barátomat, végzett iskolatársamat, Fülöp Tibort, aki a multi világából érkezik, és a multi világát és az integrál pszichológiát kapcsolja össze, a kapcsolódási pontokat keresi, és a szervezetfejlesztésről, időmenedzsmentről fog nektek majd beszélni. És hát arra kérlek, hogy egy kicsit mutatkozz be te is itt a vendégeknek, hallgatóságnak, és mondd el, hogy te hogyan kapcsolódsz ide az Integrál Akadémiához. Egy-kettő. Nagy szeretettel üdvözöllek titeket. Én, ahogy Claudia mondta, Fülöp Tibor vagyok, és én azt vettem észre, hogy rengeteg olyan eszköz, módszertan van, amivel a multivilágban csapatokat, embereket segítenek, hogy hatékonyabbak legyenek, ami igazából mindenki számára alkalmazható. És én amikor villamosmérnökként végigjártam az utat a mérnöki pályán, és vezetővé váltam, akkor felfedeztem, hogy mennyi olyan pszichológiai módszertan és eszköz van, ami igazából talán a kulcsa, hogy együtt dolgozhassunk egymással. És ezen az úton fedeztem be az Integrál Akadémiát. Viszont az akadémia sokkal, de sokkal többet adott. Rengeteg önismeretet, rengeteg tapasztalatot, egy hihetetlen jó közösséget. És én azóta keresem, hogyan adjak vissza. Úgyhogy én tartom az Integrál Akadémián az integrál szervezetfejlesztést, viszont a mai nap integrál időmenedzsment néven hoztam nektek egy sokkal tágabb témát, mint ami így elsőre hallatszik. Úgyhogy először vágjunk egy olyanba bele, hogy szerintetek mit jelent ez a szám, mi lehet ez? Nyugodtan kiabáljatok be, hogyha megvan. Határidő? A percek száma egy nap, pontosan. Tehát az emberek nagy része úgy gondolkozik, hogy van ez a 24 óránk, az 1440 percünk, és hogyan lehet ezt úgy felszabdalni, hogy minél hatékonyabbak legyünk, minél több mindent csináljunk. Viszont az az igazság, hogy az emberek ettől nem hatékonyabbak lesznek, csak elfoglaltak. Hiszen hihetetlenül sok minden hat arra, hogy miért vagyunk hatékonyak, miért tudunk sok mindent elérni az életben, és hogy egyáltalán olyan dolgokkal foglalkozunk, ami igazán fontos. Úgyhogy a mai napon gyakorlatilag 3 nagy témakörön foglak végigvinni titeket. Beszélünk egy kicsit arról, hogy milyen hiedelmek vannak, amelyek befolyásolják azt, hogy hogyan állunk az időhöz, hogy hogyan korlátoznak minket bizonyos hiedelmek, akár gyerekkori mintákból, vagy megfelelési vágyból a társadalomnak, ami miatt vagy túl elfoglaltak akarunk lenni, vagy egyáltalán nem csinálunk semmit. Beszélni fogok arról, hogy a fókusz vagy a figyelem igazából hogyan aprózódott el a mai világunkban, és hogy hogyan fogy el gyakorlatilag az akaraterő, a motiváció, hogy bármit csinálj. És beszélek a jelen pillanatról, és hogy hogyan tudunk minél többet ott lenni, és hogyan tudjuk azt úgy megélni, hogy tényleg kapcsolódjunk egymáshoz. És mivel az integrál sátorban vagyunk, az integrál szemléletnek a módszertanát, eszközét fogom használni arra, hogy ezt az egész csomagot összerendezzem. És mutatok tényleg egy gyakorlati alkalmazást arra, hogy mondjuk az akadémián tanultakat nem csak pszichológiában, hanem az élet bármilyen másik területén lehet használni. Az Integrál Akadémiában van egy olyan megközelítés, amit úgy hívnak, hogy 4 kvadráns, ami alapvetően fölosztja a világ minden részét olyan dolgokra, amit egyéni módon élünk meg belül, tehát a saját élmények. Vannak az egyéni külső dolgok, amelyek mérhető, tapasztalható a világban, de mégis egyéni. Vannak olyan dolgok, amik közös, tehát hogy mondjuk emberek egymással hogyan hatnak egymásra, és vannak akár társadalmi dolgok, rendszerek, amelyek körülvesznek minket, mindent átjárnak,
és ezen keresztül hatnak az életünkre. Hogyha megnézzük azt, hogy idő menedzsment szempontjából igazából egy rossz szó, mert az időn nincs mit menedzselni, inkább mondanám időgazdálkodásnak. Olyan dolgokat lehet saját élményként belül megfigyelni, ami hat rá, hogy vannak különböző félelmeink. Mondjuk olyanok, hogy félek a kudarctól. Ezért bele se kezdek valamiben, mert egyszerűen annyira erős a nyomás, hogy leblokkolok, lefagyok. Akkor van olyan, hogy félek abból, hogy kimaradok valamiből. Ezért mindenhol ott vagyok, folyamatosan próbálok menni egyik társaságba, másik társaságba, nézem a sorozatot, nézek mellé valami oktató videót, hogy mindent fel tudjak szedni, ne maradjak ki. Ugye sokakra jellemző a perfekcionizmus, ami ugyancsak egy olyan jelenség, amit gyerekkorodban egyszerűen azt tanultad meg, hogy akkor lesz minden jó, hogyha tökéletes. Ez gyakorlatilag egy kulturális dolog, és folyamatosan versenyeztetnek minket, meg kell felelni, osztályoznak minket. Tehát ez nagyon erősen velünk van, és lehet az is, hogy igazából a legtöbb dolognál elég az, hogyha csak elég jó. Tehát nem kell tökéletes. És ugye itt a belső világban vannak például a motivációk, amit hogyha ismersz, hogy hogyan működsz, mi az, ami motivál, akkor nagyon sok energiát tud adni, és talán a legfontosabb a tudatosság és önismeret. Tehát minél jobban látod azt, hogy hogyan működsz, hogy milyen típus vagy, milyen traumákon mentél keresztül, milyen minták vannak az életedben, akár a családból, akár a mostani helyzetből, annál könnyebben tudod ezeket eszközként használni. Hogyha kicsit kimegyünk, van rengeteg módszer és eszköz, amivel hatékonyan lehet a feladatokat újra rendezni. Ezekről is mesélek majd néhányat. Tehát például itt van a to-do lista, tennivalók. Lásd, hogy mi minden van, amit meg kell csinálni. Ez egy nagyon egyszerű eszköz, mégis hihetetlenül életmentő tud lenni. És az energiaszintünk is, ami igazából egy sokkal tágabb fogalom, ugye fizikailag, lelkileg, szellemileg is el tudunk fáradni, tehát ezzel is érdemes gazdálkodni. Hogyha a közös dolgokat nézzük meg, ugye egy társadalomban, egy közösségben van egy megfelelési vágy, hogy csak akkor adom ki a kezemből, hogyha másoknak tetszeni fog. Vagy mi van, hogyha amilyet nem fogadnak el? Hogy amit csinálok, amit elérek, az nem elég jó. Nagyon sokunknak határtartás problémái vannak. Egyszerűen nem mondunk nemet, amikor valaki megkér valamire. Tehát ez is egy olyan terület, ami nagyon sokat tud adni, mert lehet, hogy nem kell, sőt, semmit nem kell megcsinálni. Lehet, hogy valami szükséges, hogy valamit elérj. Viszont a kell nagyon erősen benne van a szótárunkban, és ez így ütközni tud. Az egy nagyon jó eszköz, hogyha mondjuk az ember képes delegálni, képes elengedni a kontrollt, képes odaadni másoknak azt, amivel ő most éppen nem tud foglalkozni. Vagy mondjuk másokat úgy segíteni, hogy olyan feladatot adsz nekik, amin keresztül ők fejlődhetnek, kibontakozhatnak. És akár ugye ez olyan is lehet, hogy egyszerűen megveszed mondjuk pénzért a szolgáltatást. Tehát, hogyha neked nincs kedved és időd mondjuk takarítani otthon, akkor lehet, hogy egy takarítónővel igazából az életetek sokkal könnyebb lesz, és ő egy olyan része a csapatotoknak, aki éppen a házat rendben tartja, és nem kell foglalkozni a társadalmi megítéléstől, hogyha egyáltalán ez még egy olyan dolog, ami miatt megítél. És egy kultúrában vagyunk, a hustle culture-ben, amikor mindenki minél több mindent akar elérni, minél magasabbra, minél több fizetést, minél több csillogást. Tehát, hogy van ez a társadalmi nyomás, hogy neked tenned kell, és ebben nagyon sokan kiégnek. Tehát ezek mind hatnak ránk. Ugye ezen kívül nagyon tud hatni az, hogy egyáltalán milyen fizikai környezetben vagy. Tehát, hogyha mondjuk hatékony szeretnél lenni, megvan az a csend, megvan az a tér, hogy ott nem zavarnak. Vagy akár az oktatási rendszert is behozhatnám, ami mondjuk itt Magyarországon az állami oktatási rendszer még mindig azokat a paradigmákat erősíti, amivel mondjuk egy gyárban nagyon jól tudnál dolgozni, mert azt a struktúrát megadja,
és nem pedig mást, pedig a világ gyakorlatilag elfordult ez alatt. Szóval vannak ezek a hiedelmek. És ugye mondtam, hogy az önismeret az nagyon-nagyon sokat tud segíteni abban, hogy rálás hogyan működsz. Ebből talán idővel kapcsolatosan a legegyszerűbb, az a mondjuk úgy kronotípusok, de annak a legegyszerűbb fajtája, hogy valaki reggel aktívabb, vagy éjszaka aktívabb. Tehát valaki pacsirta, valaki az éjjeli bagoly. Ha már ennyit tudsz magadról, hogy neked reggel nincs értelme berakni a 2 órás edzést, meg a fontos megbeszéléseket, meg az egyéb aktivitást, akkor ne csináld, hanem lehet, hogy érdemesebb éjszaka. Viszont ugye ezt lehet tovább szofisztikálni. 4 darab kronotípust határoztak meg, amelyek gyakorlatilag abban különböznek, és arról szól maga a kronotípus kifejezés, hogy az életed során a különböző mintázatokból kialakul kb. 21-22 éves korodra egy olyan rendszeresség a napodban, ami komfortos, amiben hatékony vagy. Ez persze megváltoztatható életmóddal, de alapvetően így, ha felismered magadnak, az így egy ilyen aha élményt tud adni. Tehát vannak például az oroszlánok, akik reggel 5-6-kor kipattannak az ágyból, gyakorlatilag meg akarják váltani a világot, kifejezetten extrovertált, ilyen vállalkozó típus, és ő azzal indítja a napot, hogy nagyon-nagyon hatékony. És akkor ez gyakorlatilag kb. 2 órára elfogy, utána valahogy túlél, és estére már gyakorlatilag nem lehet vele nagyon beszélgetni sem, nem mennek be a gondolatok, 9 órakor pedig alszik. Akkor van a medve típus, aki mondjuk olyan 6-7 körül felkel, ott még egy 5-10 percet ugye elmajol az ágyban, és akkor neki van délelőtt egy aktívabb periódusa, és este olyan 4-5-6 körül. Amikor, hogyha ugye ilyen típus vagy, a munkahelyeden elkezdesz délelőtt aktívkodni, utána ebéd, megpihensz egy kicsit, és mire lejár a munkaidő, még délután is van kedved csinálni dolgokat. Van rá energiát. Van a farkas típus, aki gyakorlatilag az éjjeli pagoly, tehát hogy ő nagyon este felé lesz aktív. Ő délig igazából kisekkelne az ágyból, így, hogyha ilyen típus vagy, akkor neked nagyon jó lehet mondjuk egy éjjeli műszak típusú munka, vagy az éjszakában dolgozni, és ezt eszközként használhatod, vagy mondjuk, hogyha olyan feladatod vagy egyedül dolgozol, mondjuk egyedül programoznál otthon, saját projekteket, az lehet, hogy az esti időszak a legideálisabb erre. És az utolsó a delfin, aki igazából nem sokat alszik, és azt is rosszul. Tehát, hogy neki az életmódja egyszerűen nem támogatja azt, hogy nagyon hatékony legyen. Éjszaka is fönn van, de nem tud aludni, és nappal is csak 1-2 órára használható. Tehát én azt gondolom, hogy ott nagyon érdemes megnézni, hogy hogyan lehetne egy kicsit jobbá tenni az életmódon. Ugye ez volt az egyik nézőpontja, hogy milyen típus vagy. Mutatok még egyet, ami lehet, hogy ismerős lehet. Nagyon sok helyen használják a Myers-Briggs típus indikátort, ami arról szól, hogy gyakorlatilag 16 féle típusból be lehet sorolni az embereket, amelyek ezekből a 4 karakterből, vagy 8 karakterből kombinálódnak össze. És időmenedzsment szempontjából itt ez az érdekes, hogy mondjuk az első karakter introvertált vagy extrovertáltként hívják, viszont ez arról szól, hogy befelé fordulva, vagy pedig közösségben töltődsz. Honnan lesz energiád? Hogyha neked kell egyedül az idő, hogy magaddal legyél, akkor ez nagyon sokat tud tölteni. Ha neked meg egyszerűen arra van szükséged, hogy emberek között beszélgetni, barátokkal, bulizni, és gyakorlatilag az feltölt, akkor pedig ugye az egy érdekes irány, amit mindenképpen érdemes kihasználni. A következő betű az, hogy hogyan szerzel információt. Te olyan típus vagy, aki szeret megfogni dolgokat, elmenni a piacra, megnézni, hogy ez a gyümölcs milyen, vagy intuícióból hozol döntéseket, tehát gyakorlatilag bele magadban megszületik az érzés, és azt elfogadod, hogy
az egy jó irány lesz. Tehát ez ugye a másik irány. Ugye a következő kategória az a mi alapján hozol döntést. Van, aki adatok alapján hoz döntést. Tehát, ha ilyen típus vagy, akkor rá kell szánni az időt arra, hogy megnézegesd az összehasonlító videókat az interneten az adott termékről, megnézd a leírását, megnézd a paraméterét, és az alapján nagy bizonyossággal meg lesz, hogy mi a következő, és van, aki pedig érzésből hoz döntést. Fogalmat sincs, hogy miért, de ez jó. És a legutolsó, ami talán időmenedzsment szempontjából ugyancsak egy fontos dolog, hogy te inkább tervezel, vagy spontán vagy. Tehát ez azt jelenti, hogy aki a tervezős típus, akkor van egy nagyon szép részletes naptára, megtalálod hova mi illik bele, és érdemes így is felépíteni az időmenedzsmented, mert gyakorlatilag ez egy biztonságérzetet, tudod, mikor mi történik, és tudod is tartani ezeket a kereteket. A másik irány pedig, aki teljesen ad-hoc, amikor kedve van, akkor csinál valamit, az a típus, aki most ránéz az órára, és azt mondja, hogy hát lemegyek az Everness-re. És egész eddig teljesen más tervei voltak, csak úgy megérkezik ide. Biztos vannak akár ilyen emberek, akiket ismertek, velük nem lehet tervezni, nem lehet egy találkozót megbeszélni, mert vagy ott lesz, vagy nem. Viszont velük is nagyon-nagyon jól lehet kapcsolódni egyébként, hogyha a másik típus vagy, mert egyszerűen fenntartasz olyan időblokkokat, ahol van esély, hogy találkoztok, és hogyha nem úgy jön össze, akkor csinálsz valami mást. Tehát, hogy ez ugye úgy áll össze, hogy egy karakterből mondjuk INFJ típus vagy. Én úgy gondolom, hogy az önismereti utunk során eljutunk abba a szakaszba, hogy ez segítség, hogy ilyen kategóriákba rakjuk be magunkat, mert ad egy mélyebb megértést, és ugye ezzel lehet tovább menni. Ez is csak egy modell, viszont ha már tudod, hogy neked a naptár fontos, azzal már nagyon sokat segítettél az időmenedzsmenteden. És ami még nagyon-nagyon fontos, az, hogy milyen gondolkodásmóddal közelítjük meg a jelenségeket. Ugye az integrál szemléletben nagyon szofisztikáltan meg lehet ismerni, hogy igazából az emberi gondolkodásmód hogyan épül rétegesen egymásra. És abban van egy nagyon fontos pont, amikor a szerepszabály szintről, ahol gyakorlatilag a kereteket tartod, ahogy vannak, betartod a szabályokat, abból rájössz, hogy ezek megchallenge-elhetőek. Lehet optimalizálni a meglévő megoldásokat. Ez egy ugrás volt az ipari forradalomnál, amikor ez a gondolkodásmód megjelent. Gyakorlatilag ezt írja le a fix és a growth, vagyis növekedésorientált gondolkodásmód különbsége. Tehát, hogyha mondjuk fix gondolkodásmód vagy, akkor a kudarc az azt mutatja meg, hogy a képességed limitáltak. Tehát, hogy én erre vagyok képes, meg se próbálom még egyszer. Ugye, hogyha növekedésorientáltan csinálod, akkor a kudarc az egy lehetőség a fejlődésre. Tehát, hogyha már ez megvan, hogy megpróbálom többször, az nagyon sokat tud segíteni azon, hogy gyakorlatilag hatékonyabbá tedd az életed, és új dolgokat tanulj, és kinyíljon a világ. Másik nézőpont, hogy vagy jó vagyok valamiben, vagy nem. Tehát ez is egy ilyen fekete-fehér gondolkodásmód. Ugye, hogyha ezt sikerül meghaladni growth mindsettel, akkor bármit meg tudok tanulni. Tehát ti, aki most itt ültök, ti elhiszitek azt, hogy mondjuk lehet ez a tudás értékes lesz a számotokra, képesek is vagytok rá, szívesen töltötök ezzel időt, és fejlődni fogtok ezáltal, bízom benne. Ugye a kihívásokkal kapcsolatban ugye van tipikusan, biztos ismertek ilyen embert, akinek mindig problémái vannak. Nekem ez a problémám, nekem az a gondom. Én egyszerűen a szótárba kicseréltem a probléma szót kihívásra. És a kihívásokat meg lehet úrani. A kihívásokkal keresztül lehet fejlődni. Ezt is mondja a growth mindset. A fix gondolkodásmódú ember nem szereti a kihívásokat. Azok inkább ne legyenek problémák, ne legyenek, amink küzdeni kell. Ugye van a következő kategória, hogy látsz mondjuk egy sikeres embert. A fix mindsetű ember, ő féltékeny a sikerre. A növekedésorientáltat pedig motivál, hogy de jó, hogy
ő neki ez sikerült, akkor én is, hogyha eleget tanulok, vagy eleget csinálom azt, akkor én is ilyen ügyessé válhatok. Tehát az amerikai kultúrában például nagyon erősen ez a kollektív gondolat. Ott nem biztos, hogy létezik féltékenység, mindenhol egy emberi tulajdonság, de alapvetően, ha valaki nagy sikereket ér el, mindenkinek akar lenni. Az egész influencer kultúra kb. Erre épül. És az utolsó gondolat pedig, hogy a fix gondolkodásmódban a bevált hagyományos módszereket használod, a növekedésorientáltnál pedig szeretsz új dolgokat kipróbálni és kísérletezni. Ugye itt is az a kulcs, hogy mind a kettőben rengeteg érték van. Tehát, hogy időmenedzsment szempontjából vannak dolgok, amikkel lehet kísérletezgetni, próbálgatni, hogyan lehet gyorsabb, hogyan lehet egyszerűbb. Viszont lehet, hogy vannak olyan dolgok, olyan rutinok, ami egyszerűen már bevált, működik, sokkal több energia lenne megváltoztatni. Így itt is a magába foglal és meghalad gondolat a lényeg, hogy tartsuk meg ebből, ami jó, és egészítsük ki azzal, ami igazából segít minket a további fejlődésben. És hogyha ezen is végigérünk, akkor gyakorlatilag a hiedelmek, gondolkodásmód témakört azt így át is vettük teljesen. Most megyünk az erőforrások és a fókusz témakörére, amihez ezen az ábrán körülbelül azt írtam le, hogy a múltban nagyon-nagyon sok, a múlthoz képest a mostani időszakunk nagyon megváltozott. Ugye volt ez az időszak még nagyon régen, amikor egyszerűen az erőnket adtuk el. A fizikai munkával elmentél, megkerested a kenyeret, hazavitted, hogyha már ilyen társadalmi struktúrában beszélgetünk, hogy volt ilyen csere. Utána ugye megjelent a pénz, tehát az erőnket tudtuk pénzre cserélni, és akkor gyakorlatilag nagyon az lett a cél, hogy minél több pénzed legyen, és akkor ugye kialakult az is, hogy az időnket adtuk el pénzért. Tehát bemész a munkahelyedre, ledolgozod a 8 órát, megkapod érte a pénzt, és ugye a mostani időszakban pedig már a figyelmünket is eladjuk. Gyakorlatilag a figyelmünk egy olyan erőforrás, ami véges és elfogy, és ugye ezt a technológia olyan mértékre fejlesztette, hogy hogyan aknázza ki, hogy rengeteg időt töltünk a telefonunkon, gyakorlatilag ez, hogy volt egy kutatás, ahol 20 évnyi idő a telefonidő egy ember életében. Ami hihetetlenül sok, és ugye ez annyira sok mindent vesz el, sok mindent is ad, tehát információt lehet megszerezni, tanulni lehet, kommunikálni lehet, kapcsolódni lehet. Viszont ugye az, amikor gyakorlatilag azért vesszük elő a telefonunkat, mert ez egy reflex, és nézzük meg, hogy mi történt, és ott vannak a notificationok, és már eltelt 4 óra, és igazából nem csináltál vele semmit. Ugye az egy jel annak, hogy ez már nem biztos, hogy a te kontrolladban van. És ez, hogy a figyelmünket rajta tartjuk ilyen eszközökön, nagyon-nagyon beszűkítette azt a tartományt, amit érdekesnek találunk. Így ahhoz, hogyha hatékonyak szeretnénk lenni, és nem azt várjuk, hogy a különböző TikTok videók, vagy akármilyen social media videók mondjuk egymás után következve csak kiszolgálják azt az igényt, hogy valami történjen, akkor ezt visszaérdemes szerezni, és utána már tudjuk abba forgatni, amit talán nekünk igazán fontos. Tehát gyakorlatilag az, hogy a figyelmünk a telefonon van, az elfáraszt minket. Sőt, hogyha bár reggel ez van, akkor már a motivációdat is elfogyasztod. Úgyhogy nagyon fontos az, hogy fejlesszük a fókusztartás képességet, és megértsük egy kicsit, hogy hogyan is működik ez. Biztos hallottatok arról, hogy az emberi szervezetnek különböző boldogsághormonok adják az örömérzetet. Ugye van dopamin, szerotonin, oxitocin és az endorfin, amiről nagyon sokat beszélnek, és én a dopamint hoztam, mivel hogy ez az a hormon, ami felelős
a motivációért, az örömért, az akaraterőért, tehát hogy meg tudj csinálni valamit. És vannak olyan dolgok az életedben, amit csinálsz, vagy az életmódodban, ami csökkenti a dopamin kapacitásod, tehát gyakorlatilag elfogyasztja azt, hogy te akarj tenni valamit. És vannak olyan dolgok, ami viszont nagyon tölti és segíti azt, hogy ezt ki tud aknázni. Hogyha ugye elkezdjük mondjuk abból, ami elvesz. Reggel a telefon az első dolog. Fekszel az ágyban, csörög az óra, lenyomod, megnézed, mi történt, kaptál néhány üzenetet, megnézel egy-két videót, eltelt hirtelen 20 perc. És az agyad olyan mértékben telítődött már ezekkel az új élményekkel, hogy már nincs is annyira kedved kikelni az ágyból, már edzeni sincs kedved elmenni, mert dolgozni is kell majd, és akkor így indul a nap. Ugye, hogyha ez nem történik, hanem mondjuk az első 1 órában a napodban csinálsz valami olyan dolgot, ami nem képernyőhöz kötött. Mondjuk mozogsz, vagy mondjuk meditálsz, mesélek majd erről még több gondolatot. Viszont tényleg távol, vagy olvasol, leírod a gondolataid, leírod az álmaid, amit én mondjuk nagyon szeretek csinálni. Az egyszerűen megspórolod magadnak azt a hiányt, most hogy mondjam, tehát megmarad a kapacitásod arra, hogy csinálj valamit. Ugye, hogyha folyamatosan stresszben vagy, az is elvesz. Ezért érdemes megtalálni azokat az eszközöket, ami segít ezen, könnyít. Mondjuk ilyen dolog a meditáció, ahol ugye a fókuszod rajta tartod egy tárgyon, képzeletbeli tárgyon, a lélegzetvételeden, vagy akármelyik tradícióból, hogyha használsz egy ilyet, az behoz a középpontodba, megnyugtat, töltődsz benne, tehát, hogy már nem is biztos, hogy annyira a fejedben járni fognak azok a gondolatok a témában, amelyek stresszelnek. Persze ez csak egy pillanatra félreteszi, attól függetlenül még érdemes megoldani, viszont a meditáció alapvetően növeli ezt a kapacitást, ahogy oda tudunk fordulni. De erről mesélek még majd többet. Ugye a táplálkozás. Biztos volt már olyan veletek, hogy ebédre megettetek valami jó, nagyon cukros édességet, vagy valami nagyon zsíros laktató valamit, és onnantól kajakóma teljesen. Ugye, hogyha a teljes életed során olyan dolgokat viszel be táplálékként az életedbe, ami egy ilyen lenyomott állapotba rak, akkor sokkal kevesebb akaraterőd lesz arra, hogy ez nem változtass, viszont az egészséges táplálkozással gyakorlatilag ezt is le lehet venni a limitáló faktorok közül. És amit még ide írtam, a kék fény, mint ugye a telefont, hogyha nézed éjszaka, az is beleszól erősen az alvásodba, nem fogod tudni magad kipihenni, nem fog fizikailag feltöltődni, és a napod a következő nap már egy sokkal alacsonyabb energiaszintről indul. Szóval ugye gyakorlatilag mindennek az ellentéte a pihenést priorizálni. Tehát ugye kontraproduktívnak hangzik, hogy rengeteg dolgom van, csinálni kell, de mégis pihenjek le. Viszont, hogyha megtalálod az eszközöket arra egy jó esti rutinnal, hogy hogyan engedd el a napot, hogyan tudj pihenni, hogyan legyen pihentető az alvásod, akkor onnantól kezdve másnap sokkal több energiád lesz, és nem fokozatosan elfogyasztod magadból, ami szükséged lenne. És ha már szóba hoztam a meditációt, a meditációt azért is hozom be, mert az Integrál Akadémián ugye egy teljes spektrumú emberképet ismerünk meg, tehát ötvözi a tananyag és a tanult dolgok a pszichológiai módszertanokat, a különböző pszichológiai iskolák dolgait és a spirituális hagyományoknak azokat a területeit, ami azzal foglalkozik, hogyan lehet a legmagasabb emberi potenciált elérni. És ebben hihetetlen sok ezer éves olyan eszközök vannak, amik azzal foglalkoztak, hogyan fordulj befelé, hogyan tapasztald meg élményen keresztül, hogy önmagaddal vagy mi is igazából az, hogy önmagad.
És a meditáció, vagy akár a mindfulness, ami ugye mostanában már nagyon könnyen elérhető, a figyelmed egy ponton rajta tartása, és azzal, hogy ezt gyakorlod, azzal kompenzálni lehet mondjuk azt, amit a média csinál velünk. Tehát képesek leszünk meghosszabbítani az attention span-t, azt a tartományt, azt az időtartományt, amikor a figyelmünket rajta tudjuk tartani valamin, és ugye ez egy gyakorlás. Minden nap, hogyha beiktatod, reggel vagy este, vagy kombinálva folyamatosan, akkor ezeket az előnyöket össze tudod gyűjteni. Ugye csökkenti a stresszt is, segíti meg tartani a figyelmed dolgokon könnyebben, ami még nagyon jó mellékhatás, hogy a memóriádat is hihetetlenül fejleszti, és a kreativitást, ugyanis hogyha képes vagy a figyelmed ráfókuszálni valamire, akkor a minden más, az összes zaj, ami gyakorlatilag szétszedi a figyelmed, az gyakorlatilag háttérbe tud húzódni, így a kreatív ötleteidnek is nyílik tér, és az most már talán egy másik előadás anyaga, hogy az mennyire a tiéd és mennyire a kollektív, ahonnan jönnek ezek a gondolatok. És ami még a legutolsó, a földelés, mint kifejezés, amit ugye többféleképpen megközelíthetünk. Én úgy fogom meg, hogy kicsit kapcsolódni a legbelső mély önmagunkkal, akár a természettel, visszahúzni a középpontba önmagunkat, és onnan lehet tovább cselekedni. Hogyha leülsz mondjuk a fűbe, és vársz egy kicsit, már az is feltölt. Hogyha elkezdesz fókuszálni a testedre, akkor nem a fejedben, vagy nem a gondolatokban, vagy nem agyalsz, hanem befókuszálódsz egy olyan dologba, ami nyaktól lefelé van. És erre nagyon nagy szükségünk van, főleg egy olyan világban, ahol a figyelmünket folyamatosan kint tartják. Tehát ez nagyon sokat tud segíteni abban, hogyha mondjuk az időmenedzsment problémáid, azok, vagy kihívásaid onnan erednek, hogy vagyok azon, hogy most ezt csináljam, ne ezt csináljam, akkor mi legyen a másikkal, ilyen alternatívák, szenáriók vannak. Ehelyett lehet, hogy érdemesebb egy kicsit leülni, megnyugodni, befelé figyelni, és sokkal egyértelműbb lesz a válasz, hogy merre. Hogy ebből a vonalból is tovább megyünk a harmadik irányra, ami a jelen pillanat, akkor szerintem nézzük meg azt, most, hogyha már ennyit beszéltünk a fókuszról is, hogy milyen, amikor tényleg itt vagyunk a jelenben. Úgyhogy most csináljunk egy olyan kis gyakorlatot, hogy kérlek, ülj kényelmesen, hogy a kényelmes huny le a szemed, és hozd a figyelmet a légzésedre. Semmi más dolgod nincs, csak figyeld. Figyeld, ahogy történik. Lehet, hogy hallod a környezet szajait, emberek beszélgetését, az én hangom, de te csak most figyelj, hogy vagy most, hogy van a légzésed. És lehet, hogy jönnek gondolatok, azokat csak figyelni meg, és engedd el. És ahogy figyeled, így a légzésed, most nyithatod egy kicsit tovább, hogy újra tapasztald, hogy itt vagy a sátorban, meg is mozgathatod kicsit a tested, hogy visszagyere a testedbe, és ha jól esik, nyisd ki a szemed. Itt volt most ez a kis gyakorlat, ez tényleg egy nagyon egyszerű meditáció kezdet. És mennyire volt az, hogy így kiélesedtek
a dolgok, amik történnek? Mennyire sikerült könnyedén befelé figyelni csak a légzésedre? Mennyire érzékelted a többieket? Mennyire voltak zavaróak a zajok? Hogyha egyáltalán nem érzékeltél semmit is befelé, sikerült, akkor emeld fel ennyire a kezed. Hogyha minden zavart, jöttek a gondolatok, akkor tartsd lent, és az egész tartomány a kettő között van. És kérlek 3-ra mutasd meg, hogy körülbelül hogy sikerült ez a gyakorlat. 1, 2, 3. Aha. Igen, tehát vannak közepesen, vannak akiknél lentebb, van akiknek egész jól sikerült. Ugye ez most több szempontból is fontos volt, hogy ezt megcsináljuk. Azt szerettem volna megmutatni, hogy a jelen pillanat az igazából tényleg egy nagyon függ attól, hogy mennyire tudunk rá fókuszálni. Ugyanis tényleg lehetséges az, hogy könnyedén megy, és ott tudsz lenni, de az is lehet, hogy tényleg egyszerűen távol vagy tőle. És ugye mondtam a gondolatokat, az is megjelent, hogy mondjuk múltbeli dolgok jönnek föl, amik történtek, ami bánt, vagy pedig lehet azon gondolkodsz már, hogy mikor lesz a következő előadás, hogy mindjárt mennem kell a jóga alkalomra, vagy a következő csoportra, vagy egyébként jövő hétvégén utazunk el, és akkor majd minden jó lesz. Tehát a jelen pillanatból hajlamosak vagyunk elmászni, és nagyon ritka, amikor olyan pillanatok vannak, amikor tényleg ezt megéljük. Délben lesz egy csoportom, ahol egyébként erre fogunk fókuszálni, hogy az itt és mostban tapasztaljuk meg, ami van, hogyha van kedvetek, csatlakozzatok. Szóval itt nagyon fontos erre ezt így tudatosan kezelni, hogy lehet, hogy attól nem lesz minden jobb, hogy mindig csak a jövőben lesz valami jó. És vannak olyan típusú emberek, akik egyszerűen nem képesek megmaradni itt, mert a következő lépés lesz jó, vagy amikor megveszem majd azt, amikor majd megépül a ház, amikor majd elérem azt a pozíciót. És egyszerűen eltelnek az évek, ahelyett, hogy tapasztalnánk azt, hogy éppen itt vagyunk a fesztiválon, jó idő van, megtette a gyerek az első lépéseket, vagy hasonló. Szóval ez nagyon fontos, hogy képesek legyünk a jelenben lenni, és hatékonyság szempontjából a jelen pillanat egyébként nagyon praktikus, ugyanis egy ottabb befókuszált figyelemmel sokkal több minden tud megtörténni, mint hogyha szétaprózódna a figyelmünk. És erre a flow, vagyis áramlás élménynek a fogalmát hoztam ide, ami egy tudatállapot, ugyancsak az integrál szemléletnek egy nézőpontja, hogy különböző tudatállapotban vagyunk, mondjuk éberen, álomban, vagy mondjuk egy flow állapotban. Itt ez annyiban módosul, hogy az időérzékünk megváltozik, sokkal jobban befókuszálunk a tevékenységbe, amit csinálunk, ez is gyakorlatilag olyan, mint egy meditáció, csak itt a fókusz tárgya az a tevékenység, amit csinálsz. Biztos előfordult már veled az, hogy mondjuk valami alkottál, mondjuk egy festményt, egy zenét, vagy egy rajzot, vagy a munkádban valamit, vagy egy főzés, egy finom étel, és egyszerűen észre sem vetted, hogy elment már az 1 óra, hanem te csak ott voltál benne. Tehát hatékonyság szempontjából, hogyha képesek vagyunk úgy összerendezni az életünket, hogy minél több flow élmény legyen, az nagyon, nagyon meg tudja dobni az eredményességünket, és egyszerűen jó benne lenni. És ugye a flow élmény az akkor történik meg, hogyha a kihívás mértéke és a képességeink azok olyan viszonyban vannak, hogy mind a kettő nagy vagy magas. Tehát magyarul, hogyha mondjuk az a feladatom, hogy odébb rakjam ezt a párnát, akkor ez nem olyan nagy dolog volt. Ez egy könnyű feladat, viszont hogyha mondjuk az lenne a feladatom, hogy hogyan tudok ebből egy 20 darabot fölrakni egymásra, hogy ne dőljön el, valószínűleg sokkal nagyobb figyelemmel ott lennék a pillanatban, hogy ezt meg tudjam csinálni, mert a kihívás mértéke az már elég nagy, és mondjuk képesnek érzem magam arra, hogy ezt meg tudjam csinálni. Ugye, hogyha ez nem így történik meg, akkor különböző állapotokban tudunk kijutni. Tehát, hogyha valami mondjuk nem kihívás, meg nem is kíván meg sok képességet, akkor ilyen közöny, nincs is kedved hozzáállni.
van ugye az unalom, amikor hát ezt már ezerszer megcsináltam, meg tudnám csinálni bármikor, most újra ezt meg kell, szükséges. Oké, de nem érdekes. Ugye van, amikor van egy kihívás, ami nagyon nagy. Azt mondják neked hirtelen, hogy gyere és adj elő az Everness nagy színpadán, és soha életedben nem adtál elő 3 embernél többnél, akkor lehet, hogy megjelenik a szorongás. Vagy pedig ugye, hogyha nagyon magasak a képességeid, és olyan könnyedén csinálod a dolgokat, élvezed is, akkor pedig ugye ebben a tartományban maradsz. Szóval nagyon fontos az, hogy ezt a kettőt össze tudjuk egyeztetni, viszont rengeteg olyan dolog van, ami hozzátesz ahhoz, hogy a flow élménye megtörténhessen. És ehhez például tudsz olyat csinálni, hogy nagyon szépen definiálod azt, hogy mi a cél, mit szeretnél elérni. Nekem itt most a célom, hogy megtartsam ezt az 1 óra 20 perces előadást, ehhez kellettek ezek a rajzok, ezeket onnantól kezdve, hogy átküzdöttem magam ezen a szorongáson, hogy fog sikerülni, onnantól kezdve szépen sorba, darabról darabra, egyesével megrajzoltam. És megvolt ez a cél, hogy ezek kész legyenek mára. Meglepő módon sikerült, bár nem sokat aludtam. És emellé hallgattam zenét. Olyan zenét választottam, ami inkább monoton, inkább egy ilyen folyamatos lüktetős, sokkal könnyebb ráhangolódni, vagy mondjuk olyan dalszöveg van benne, amit nem értek, nem beszélem azt a nyelvet, mert az a zaj, az így viszi a lendületet, megadja a lüktetést, és benne tart ebben a pillanatban. De nagyon fontos az, hogy olyan környezetet tud csinálni, mint belső környezetet és külső környezetet, hogy ne zavarjanak. Tehát, hogyha bántanak dolgok, agyalsz dolgokon, akkor inkább válasz valami stratégiát, ami visszahoz a középpontodba, hogy ne vigye el a figyelmed, és utána keresd meg, hogy hogyan kerülj a flow állapotba a tevékenységbe, vagy pedig tényleg írt ki az ajtóra, beszélt meg, hogy most ne zavarjatok, én most 2 órán keresztül ebben leszek, és onnantól ez így tud történni. És ugye tényleg az, hogy a fókuszodat rajta tartsd az adott tevékenységen, tehát erről beszéltünk már többet, hogy milyen eszközök vannak, amik ebben segítenek. Hogyha ezeket így alkalmazod, és egy olyan kihívásod van, ahol még a képességeid is megvannak, akkor szerintem nagyon könnyedén be lehet kerülni ebbe az állapotba. Hihetetlen nagy örömben csinálod a tevékenységet, ahogy csak úgy rajtad keresztül történik. És észreveszed, hogy pár óra eltelt. Tehát tényleg az időérzékelésünk is megváltozik, viszont lehet, hogyha beleerőszakoltad volna magad mondjuk egy nagy nehéz munkanap után abba dedikált 3 órára a naptáradban, hogy én most megcsinálom ezeket a rajzokat mondjuk, akkor nem sikerült volna, mert nehezen állsz neki, nem jön, azt érdemes elkerülni, és ilyen megközelítéssel ez nagyon könnyedén sikerülhet. És, hogyha ezeket mind nézőpontok összefogjuk, amikről meséltem, és mind megközelítjük úgy, hogy használni szeretnénk arra, hogy egy jobb életet teremtsünk magunknak. Egy olyan életet, ahol a céljaink a környezetünkkel így egy irányba mutatnak, ahol tiszta minden, hogy mi miért történik, mi miért függ össze, nem egy céltalanságban sodródunk, hanem tényleg hatékonyan haladunk afelé, amit szeretnénk elérni. Arra egy nagyon nagy segítséget tud adni az integrál életmód gyakorlat, ami gyakorlatilag az integrál szemléletet használja arra, hogy hogyan szervezd össze az életed. És nagyon egyszerű a megközelítés. Az integrál szemléletben vannak különböző fejlődésvonalak, melyekről az akadémia hallgatói rengeteget tanulnak, de mondjuk így egyszerűen mondva van mondjuk a test, a fizikai tested, hogy mennyire vagy erős, mennyire vagy energikus, hogyan táplálod, akkor az elme, a gondolkodásmódod, hogyan tanulsz, mi a tudásod, ugye a szellem, a magasabb én, ami felé akár tarthatunk, ha már abban az életszakaszban vagyunk,
és ebben segít a meditáció. Akkor ugye itt megemlíti az árnyékot, ami arról szól, hogy van a tudatunknak egy olyan része, amire vagy nem vagyunk tudatosak, vagy pedig el szeretnénk nyomni magunkban. És általában ez jön elő akkor, amikor mondjuk valaki nagyon nem szimpatikus neked, és nem szívesen beszélnél vele, az valószínűleg egy olyan minőséget mutat neked vissza, amivel neked dolgod van. Valahogy az árnyékba került. Tehát ez a tudatod azon része, ami mondjuk úgy a tudatalattiból hat az életedre. És ez az, amit önismerettel, terápiával lehet felfedni, kibontani. Ugye valahol az is a célja az önismeretnek, hogy megértsd magad, megértsd, miért működsz úgy, ahogy, és erre rengeteg eszköz van. És ugye mondjuk én behoztam ide azt, hogy a munka, mint az életem része, hogy abban is meglegyen az irány, olyan munkát végezzek, ami nekem fontos, ami egy irányba mutat, azzal, amit szeretnék magamnak, vagy a társadalomnak. És ugye van mondjuk a párkapcsolat is, hogy az is egy olyan fejlődési vonal, amivel, hogyha foglalkozol, akkor magasabb szintekre tudod emelni. És arról szól az Integral Life Practice, vagy integrál életmód gyakorlat, hogy a különböző fejlődés vonalakra választasz olyan gyakorlatokat, amelyek tényleg abba az irányba viszik ezeket a vonalakat, és így az egész életedet, ami neked igazán fontos. És az egészben az lesz időmenedzsment vagy gazdálkodás szempontjából a legszebb, hogy elkezded a különböző tevékenységeket úgy összekombinálni, hogy minél több fejlődésvonaladat támogassa. Mondok egy példát. Nekünk a feleségemmel van 4 kutyánk. És a 4 kutyánk mindegyik hihetetlenül aranyos, és szoktunk velük menni sétálni. Tehát gyakorlatilag a kutya sétáltatás az egyben egy minőségi idő a feleségemmel, tehát építi a párkapcsolatot, egyben egy nagyon jó mozgás, mert tényleg friss levegőn vagyunk, egyben miközben sétálok, tökre ki tudok kapcsolni, tudom figyelni azt, ami van, a jelen pillanatot, ahogy a kutyák viselkednek, vagy éppen meg akarnak támadni valakit az utcán, akkor a kutyáink vannak. És ezáltal a fókuszom is ott van. Tehát gyakorlatilag egy kutya sétáltatás az már ennyi mindenen visz engem előre. Ugye pont az, hogy miközben megyek munkába, mondjuk ülök az autóban, a dugóban, amit mindenki annyira szeret, én hihetetlenül örülök neki, mert végre több időm van podcastot hallgatni, ahol nagyon érdekes dolgokat tanulok meg, esetleg figyelem a légzésemet egy kicsit, hogy amikor beérek a munkahelyemre, akkor egy olyan lelki állapotban legyek, hogy abból tudok menni meetingről meetingre a flow állapotba, de hogy tudatosan vannak úgy összerakva, hogy mindig a jelenben tudjak lenni, és hasonlók. Szóval én szerintem ez a legnagyobb trükkje az integrált szemléletnek a időmenedzsment szempontjából, hogy észreveszed, hogy az életedben mennyi mindent csinálsz, ami lehet, hogy annak tűnik, hogy ez csak úgy meg kell, vagy meg szükséges csinálni. Viszont mennyire hat különböző más olyan dolgokra, ami neked fontos. Tehát most még egy példa, hogy feleségemnek a szeretett nyelve például a szívességek, és van egy nagy kertünk, én azzal, hogy mondjuk lenyírom a füvet, mert mindent nagyjából 50-50-ben csinálunk, bármelyik megcsinálhatná, de azzal, hogy lenyírom a füvet, azzal tudom, hogy egy tök nagy szívességet teszek neki. De mellette ott vagyok a természetben. Ugyanúgy hallgatok hozzá valamit, vagy éppen csak tényleg ott van az 1 óra nyugi. És földelés is van. Tehát, hogy a világ legjobb döntése az, hogy én mondjuk 5 után kimenjek füvet nyírni. És egyáltalán nem lesz teher többé, hanem, és utána tudom, hogy utána, amikor visszajövök, akkor lesz a szellemi kapacitásom arra, hogy dolgozzak a saját hobbi projektjeimen például. Szóval nagyon tudatosan, hogyha összerendezed a tevékenységeket, akkor az egész életed egy olyan flow élménnyé tud válni, ahol
egymásba következnek a jelen pillanatos élmények, amelyek mind olyan dolgot támogatnak, ami neked fontos, azon keresztül fejlődsz, mind fizikailag, mind fejben, mind szellemileg. Hogyha például mondjuk eljársz terápiába, önismerettel foglalkozol, akkor azok a felismerések ugyanúgy visszahatnak az egész életedre, párkapcsolatodra, akár föloldódnak olyan korlátozó hiedelmek, hogy te nem igaz, hogy nem vagy elég jó, hanem úgy vagy jó, ahogy vagy, és nyugodtan csináld, amit szeretnél, nem kell attól félned, hogy mások megítélnek, és ezáltal tényleg úgy tudsz kibontakozni, hogy önmagad lehess, az igazi legmélyebb önmagad. Szóval az integrál életmód gyakorlatnak ez a kulcsa. Esetleg van-e ötletetek arra saját életből, hogy mit kombinálnál, mivel szívesen? Hogyha van mondjuk valami olyan tevékenység, amit szívesen csinálsz, most ezzel kinyílt egy új nézőpont, ha behoznád, hát a inspiráció a többieknek. Elsütöttem az összes példát a kutyákkal. Jó, szóval, és egyébként ez ebben hihetetlen nagy segítség az, hogyha valaki végig tud vezetni, hogy te is megtanulhatod ezt a rendszert, elkezdhetsz vele kísérletezni, ahogy mondtam, növekedésorientált gondolkodásból kipróbálod, ha működik, tök jó, ha nem, akkor nem. Tehát ez egy óriási játékos kísérletezés lesz. Vagy pedig ugye lehet azt is, hogy átbeszéled valakivel, akár egy egyéniben, aki használja ezt a megközelítést, és végig lehet venni az életed különböző részeit, hogy hogyan kombinálhatóak. Mondjuk én is nagyon szívesen segítek ebben, hogyha valaki kíváncsi erre. És talán az utolsó gondolatok közé még néhány nagyon-nagyon egyszerű, praktikus olyan dolgot, amit most azonnal rögtön ki is próbálhatsz majd, hogy kicsit könnyebb és egyszerűbb legyen az életed, hogyha az eddigi dolgokban nem volt elég inspiráció, vagy azok mellé. Amit én mindig használok, az a 2 perces szabály. Tehát, hogyha valamit 2 perc alatt el lehet végezni, akkor azt csináld meg. Jön egy e-mail, kérdeznek tőle valamit, igazából A vagy B a válasz, A, mehet. És elintézted, nem nyom többé. Vagy tényleg kivinni a szemetet. Tehát látod, odamész, kihúzod, hát ez ki lehetne venni, nem? Jó, kiviszem, 2 perc. Az, hogy 2 perces ilyen kis feladatokat elvégzeled, egyébként hihetetlen sok dopamin termel, és lendületet ad. Tehát, hogyha egyszerűen nem indul jóra reggel, akkor, hogyha azonnal csinálsz pár 2 perceset, beveted az ágyat, lemész, megcsinálod a kávét, tehát, hogy ilyen apróságok már megadják azt a lendületet. Másik része, ugye a to-do listát már behoztam, viszont most egy új nézőpont, hogy azzal, hogy felírod azt, hogy mi mindent szeretnél csinálni, azzal gyakorlatilag már megvan a terv. És lehet, hogy csak az első 3 dolgot csinálod meg, de azzal már megvan. És ugye annyi dolgod van, hogy ötleted sincs, minek állj neki, és ott vagy a jobbra-balra, melyiknek álljak neki állapotban, akkor ha leírod a to-do listát, az lesz az első tevékenység. És ez én vagyok. Ilyen még nem történt sosem. Szóval, viszont egy jel, az biztos. Szóval a to-do lista megírása már maga egy 2 perces dolog is lehet. Tehát, hogy az, hogy leírod, már az sikerélmény. Az, hogy kipipálod, az még nagyobb, de hogyha leírod azt, hogy írjam meg a to-do listát, és akkor megcsinálod a to-do listát, kipipálod, akkor meg is van egy dolog. Szóval lehet, hogy csak ennyi kell, hogy összeírd, hogy mi mindent szükséges megcsinálod aktuálisan. Az unalomszék az egy zseniális ötlet, ugyanis lehet, hogy az van, hogy hát nem tudod, minek állj neki. Vagy ahhoz is lehetne azt is csinálni, azt is látom, hogy mi minden vesz körbe, de úgy nincs.
És akkor fogod, kiraksz egy széket, telefon, minden ilyesmi nélkül ráülsz, és megvárod, amíg megjön a kedved. És az a vicces, hogy viszonylag hamar megjön. Mert egyszerűen, és hogy tényleg lehet, hogy 5 percig ülsz, de utána már annyira elindul benned valami, hogy jó, valamit csinálni kéne, ha megcsinálom azt. De hogy ne vigyél telefon, ne vigyél semmit, ami eltereli a figyelmet, hanem egyszerűen add meg magadnak a teret arra, hogy felbunkalhasson a következő lépés. Ami itt van, hogy ugye beszéltünk a fix mindsetről, a rutinok hihetetlenül hasznosak. Hogyha van egy jól bevált egymás utáni lépéssorozatod, szia Bence! Lépéssorozatod, az hihetetlenül hatékony. Ugye ahhoz, hogy ez kialakuljon, ahhoz ezt fel kell építeni. Végig érdemes gondolni. És ehhez azt javaslom, hogy ugye először írd össze, standardizáld, bármilyen az a tevékenység, és utána, amikor ez megvan, azt már lehet optimalizálni. Tehát ez paradigmában egyébként az integrál szemléletben ugyanúgy a V4-es szintről, a V5-ös, a kék szintről, szerepszabályról, az achiever tudatszintre lépés, hogy ugye meg lehet challenge-elni a szabályokat, amiket magadnak fölállítottál, hogy ez még hatékonyabb legyen. Én például csináltam olyat, hogy olyan 1,5 perc körülbelül, amíg megmikrózom az ebédet, az alatt le tudom főzni a kávét, és ki tudom pakolni a mosogatógépet. És ugye azt, ameddig kitaláltam, ugye minden nap történik egy hasonló, eltelt vele pár hét, kipróbáltam, hogy először melyiket érdemes hova rakni, így egy hihetetlen jó játék volt, és igazából most kialakítottam egy olyan rutint, ahol nem kell többé foglalkozni senkinek a mosogatógéppel, mert kipakolódik rajtam keresztül. Amit még nagyon javaslok, hogy vannak olyan tevékenységek, amit sűrűbben kell csinálni, csinálj sablonokat, templéteket. Lehet ez e-mail, amit meg szoktál írni. Lehet ez akár mondjuk nekem volt időszak, amikor rengeteget jártam zenélni, volt egy bepakoló listám arra, amit leellenőriztem, hogy minden cuccom megvan, amire szükségem lehet ott. És ezzel gyakorlatilag nem kellett végig gondolnom, megnézni, hogy beraktam-e ilyesmi, hanem csak végigfutottam azt, és már mehet is. Tehát, hogyha vannak olyan rutinok, ami veled van, és mondjuk ugye itt sablonosítható, vagy csak néhány dolgot kell benne kicserélni, nagyon-nagyon hatékony tud lenni. És a legutolsó dolog, amit ide írtam, az pedig a pihenés, ami akármennyire is triviálisnak tűnik, nem adjuk meg sokszor magunknak. És így kontraproduktív, tehát azzal, hogy próbálsz minél több mindent beleszuszakolni a napodba, és lejárt a munkaidő, és még ezt csinálod, még azt csinálod, és utána még éjszakában nyúlóan agyalsz valamin, az lehet, hogy többet veszel, mint hogyha mondjuk az utolsó 3 órában csinálnál valami haszontalant. Egy olyan dolgot az életed részéről, ami mondjuk egy másik fejlődésvonalat épít. Mondjuk a minőségi idő a feleségemmel. Megnézni egy sorozatot, mert akkor együtt vagyunk, ott vannak a kutyák, körbefekszenek minket. Egy ilyen nagy ilyen kis összebújás az egész, hihetetlenül töltő. És igazából ott a jelen pillanatban az a legtöbb, ami abból történhet. Jobban alszom, érzem, hogy minden oké, ők is érzik, hogy minden oké, és más elkezdeni egy napot. És lehet, hogy egyébként meg tudtam volna csinálni még 2 projektet abban az időszakban. És ugye ugyanez, hogy előfordul sokakkal, hogy mondjuk az ország határot, ha elhagyod, akkor onnantól úgy hirtelen már lehet pihenni. Mert minden, ami mondjuk ide köt, az mondjuk az ország határon marad, vagy a város határon, vagy a házfalain kívül. Tehát, hogy megengedni magadnak, hogy új tapasztalatokat szerezz, hogy kapcsolódj a természettel, kapcsolódj másokkal, és ennek ne is legyen annyira projekt célja, az nagyon sokat tud adni az összes
összességében a hatékonyságodhoz. És egyébként biztos, hogy valamelyik fejlődés vonatot fejleszti. Szóval alapvetően ezek voltak azok a fő gondolatok, amin végig szerettem volna menni nektek, és csak hogy végignézzük, mi minden történt. Tehát ugye beszéltünk egy kicsit a hiedelmekről, hogyan korlátoznak akár egyéni élmények, vagy gondolatok a perfekcionizmus, hogy hatékony lehess, akár a társadalmi, kulturális dolgok, vagy az ezekkel való kihívásait, mondjuk, mint a határtartás. Beszéltünk arról, hogy különböző típusúak vagyunk, és ha ezt ismered, ezt felfedezed, akkor az nagyon sokat tud segíteni akár a hatékonyságodban, és ugye ennek a legmagasabb szintje, amikor mondjuk önismereti eszközökkel, önismereti módszerekkel, mondjuk egyéniben és csoportban dolgozol, mind a kapcsolatdinamikai dolgokon, ugye csoportban lehet ezeket megdolgozni, a más emberrel van dolgod, vagy pedig ugye egyéniben egy mélyebb megértés, átdolgozódás lehet. És ugye beszéltünk a growth mindsetről, hogy ugye meg lehet változtatni a dolgokat, lehet folyamatosan fejlődni, és hogyha ez megvan, akkor a határa csillagoség. Beszéltünk a fókuszról, meg az erőforrásokról, hogy hogyan lehet a fókuszunkat rajta tartani a dolgokon, hogyan lehet ezt fejleszteni, és hogy a meditáció mondjuk ebben mennyit segít, és ugye azt is meséltem, hogy tényleg a különböző erőforrások, mint a fizikai, mint a figyelmünk, az el tud fogyni. Tehát, hogy érdemes úgy gazdálkodni vele, mint ahogy a többi ilyen erőforrásunkkal. És ugye az utolsó kategória pedig a jelen pillanat volt, hogy hogyan legyünk teljesen ott, és hogy mi az a flow élmény, ami ebben segít, és gyakorlatilag kinyitja a teljes potenciáját a jelen pillanatnak, és beszéltünk az Integral Life Practice-ről, ami pedig egy nagyon-nagyon jó integrál szemléletű olyan struktúra, amivel az életed minden területét tudod fejleszteni azért, hogy a legmagasabb önmagad elérd. És ezt a minőséget tud megtartani mind a környezetedben, mind az egész világban. És valahogy talán az Integrál Akadémiának ez a küldetése, hogy ezt a lehetőséget nyissa ki minél több mindenkinek, hogy tudj fejlődni, tud elérni önmagad legmagasabb potenciáját. Szóval ez az, amit én ma szerettem volna behozni, és nagyon szépen köszönöm a figyelmet. Ha vannak kérdések, arra még szerintem egy 5 percünk van. De ha nincs, akkor örülök, hogy itt voltatok, és mindenkinek nagyon jó fesztiválozást kívánok.